Marokkó egy varázslatos ország, ahol az ősi hagyományok és a modern világ találkoznak. Ez a különleges hely tele van lenyűgöző tájakkal, gazdag történelemmel és egyedi kultúrával. Ebben a videóban 8 érdekességet mutatok be, amit talán még nem tudtál Marokkóról. Az első. Afrika egyik legrégebbi királysága, Marokkó egyike azon kevés afrikai országoknak, amelyeket soha nem gyarmatosítottak teljesen. Bár Franciaország és Spanyolország protektorátusként irányította az országot, 1912-től 1956-ig a marokkói monarchia folyamatosan fennmaradt. A második. A világ egyik legnagyobb piacának otthona, a marrakesi Jemaa Elfna tér egy hatalmas szabadtéri piac és kulturális központ, ahol kígyóbűvölők, utcai előadók, fűszerárusok és kézművesek töltik meg az utcákat. A harmadik. A konyha világhírű. A marokkói ételek, mint a tagine, lassan főzött ragú, a kuszkusz és a mentate a különleges fűszerekkel és arab-berber-francia hatásokkal készülnek. A negyedik. Az egyik legváltozatosabb táj Afrikában. Marokkóban megtalálható a sivatag, Szaharával délen, a hegyek, Atlasz-hegység és a tengerpartok, Atlanti-óceán és Földközi-tenger. Az ötödik. Ezt biztosan nem gondoltad, a világ egyik legjobb szörfös helye. Az Atlanti-óceán partján fekvő városok, mint Taghazót és Essaouira, híresek a fantasztikus szörfös hullámaikról. A hatodik. A marokkói építészet lenyűgöző, a hagyományos riadok, belső udvaros házak, a kék város Chefchaouen és a gyönyörű mecsetek, például a Casablancában található második Hassan mecset, lenyűgöző látványosságok. A hetedik. A filmipar egyik kedvelt helyszíne, Marokkó, különösen Bázezet, az egyik legnépszerűbb forgatási helyszín. Itt készült például a Gladiátor, a Trónok harca és a Múmia több jelenete. A nyolcadik és egyben utolsó. A marokkói király hatalma nagy, bár Marokkó alkotmányos monarchia, a királynak, 6. Mohammednek jelentős politikai hatalma van, és befolyásolja a kormányzati döntéseket. Marokkó valóban egy különleges ország, ahol minden sarkon egy újabb csoda vár. Remélem, hogy ezek az érdekességek még jobban felkeltették az érdeklődésedet iránta. Ha tetszett a videó, ne felejtsd el lájkolni és feliratkozni a csatornára még több hasonló tartalomért. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!